Hát akkor jöjjön, aminek jönnie kell. Még egyszer jó estét kívánok, kedves nézők! Magyarország-Horvátország mérkőzést következik a futball történelmében. Minden jegy elkelt, 22 ezeren a lelátó, mint egy 1000 horvát szurkoló, akikre hát fokozott biztonsági intézkedések közepette vigyáznak itt a helyiek, hiszen 2008-ban a Susza Ferenc stadionban, amikor egy-egyet játszott a két csapat, nem múlt el balhé nélkül a meccs, és az Izrael ellen barátságos meccsen is horvát szurkolók némi pirotechnikai bemutatót, illetve hát egy-két epésnél azért erősebb megjegyzést is tettek. Itt van Radek Prihoda, egy 42 esztendős játékvezető, aki tegnap ünnepelte egyébként a születésnapját. 2010. októberében vezetett nekünk egy U19-es EB-s elejtezőt, akkor a moldáv csapattól kikaptunk 1-0-ra. Kékmezben látható majd a horvát válogatott, itt pedig Dzsuzsák Balázs, ugye 76. válogatottságát ünnepli a magyar kezdő 11-ben. Ő az, aki elvitte a zászlót, és a magyar válogatott tagjai egy transzparenssel kedveskednek, ha jól látom, a szurkolóknak. A szurkolók ugyanis hát nagyon kitettek magukért a norvégok elleni pótselejtezőn. Köszönjük, nélkületek nem sikerült volna az EB kijutás, és ezt forgatja most be a csapat. Mi több, Dzsuzsák Balázs kezében még egy mikrofon is ott van, úgyhogy könnyen lehet, hogy szólásra emelkedik az egyébként emelkedett hangulatban. Aztán mindenki, aki mezben van, vagy éppen abszolút anorákban, mint Király Gábor, aki a mai napon egészen biztosan nem jut szóhoz, köszöni azt a fergeteges busztítást, amelyben most is belekezdtek a magyar szurkolók. Dzsuzsák Balázs és Luka Modric a két csapatkapitány. Ha a két csapat világranglista helyezését nézzük, akkor alig van különbség a két együttes között, hiszen a horvátok a 18-ak, mi a 19-ek vagyunk. Ha a két csapat játékos keretének összegét összeadjuk, akkor majdnem 10-szer olyan jó a horvát válogatott. Itt a magyar válogatott kezdő 11-e, Dibusz Dénes tehát a kapusunk. Két olyan kapus véd majd a mai találkozón, akik közül az egyik ugye jobbára utánpótlás mérkőzése jut szóhoz, Bogdán Ádám, ő lesz az, aki a második félidőben véd, Dibusz pedig ugye a magyar bajnokságban 26 meccsen csak 13 gólt kapott, 14 meccsen nem kapott gólt, nem nagyon megy lövés a kapujára, most biztos fog. Előtte azonban egy fájdalmas, szomorú kötelességünk, emlékszünk arra a Vereves Józsefre, a mágusra, mesteredzőre, aki például a horvátok ellen is 1994-ben, amikor Győröt 2-2-es döntetlent játszott a két csapat, a magyar válogatott szövetségi kapitánya is volt. És természetesen Vereves József mellett
Horvát terrorcselekmény sorozat történt. Emlékszünk a belgéli terrorcselekmények áldozataira is. A főhajtással Verebes József és a brüsszeli terrortámadás ártatlan áldozatainak emléke előtt. Józsefnek fénykorában nem volt szokatlan, hogy 20-22 ezer ember ült a lelátókon Győrött. Odafentről biztos elégedetten szemléli a Grupa Marénát, és ne felejtsük el, hogy nagy, jó labdaszerzés, Priskin, és most mehetünk. Priskin onnan lőni szokott, hanem is mindig így. Az azért látszódik, hogy mindenki sokat vállalna, és mindenki meg akarja magát mutatni. Hiszen itt is ment német, ment nagy, Priskin ellőtte, de tegyük azt hozzá, hogy 4,5 hónapja nagyjából onnan úgy bevarta a bal felsőve, hogy ihaj. Miért meggondolhatta, hogy ez megismételhető. Kleinheiser jó labdát adott, hogy az előbb, nem pár perccel ezelőtt Fiola vett át egy labdát rosszul. Kovácsics. Az látszik, hogy ha valamiből helyzetünk lesz, az valószínűleg az ellentámadás. Mandzukic. Jó játék, Perisic a bal oldalon, Perisic középre, gól. Mandzukic. Megszerzi a vezetést Horvátország, Lang mellett elsuhant a labda, és bizony Korhut lemaradt Mandzukicról. A 29. percben horvát vezetés. Nem mondom, hogy érett a gól, de az biztos, hogy érettebb játékot játszott a horvát csapat. És Perisic centerezését Mandzukic váltott a gólra. Itt bizony Korhut mögül kibújt. Mennie kellett volna Korhutnak Perisiccel. Lang is próbál becsúszni, Dibusz meg nem ér át a túloldalra. Fájdalmas gól, de sajnos bent van a kapunkban. Mario Mandzukic 21. gólját szerezte a horvát válogatottban. Elég rövid. Bogdan megmentette még Ádám. Elek összefejelnek Kleinheiserrel, Kleinheiserrel egy csorgó. Megy Zsuzsák a jobb oldalon. Elég mély az átadás. Lovre Kalinic jön ki. Sora közeledik a 130. válogatottságához. Több mint 10 000 percet játszott a horvát válogatottban, és ez lenne a 75. győztes meccse a horvát válogatott színeiben. Zsuzsák jól hozza el a labdát, Zsuzsák még ballábán van, Zsuzsák nem lő, még tovább teszi Korhut, Zsuzsákot elsodorják, akkor ez is szabadrugás. Így is van, Vrsaljko volt szabálytalan. Most mi rúghatunk, ha nem is 17-ről, hanem olyan 21-22 méterről szabadott. Érkezik Stieber, és érkezik még Böde a magyar válogatottba. Itt jött befelé Zsuzsák, ez is jó, és itt késik el Vrsaljko. Viszont valószínűleg Stieber Zsuzsák helyett jönne, így aztán várunk a cserével. ...23 méter. Hát ez se sokkal több, mint a 17. Zsuzsák pedig találja el úgy a labdát, mint Bukarestben. Zsuzsák lő! Gól! Ott is van! 1-1, és ezt nagyon megérdemeltük. Maga Zsuzsák is, aki végig küzdötte, hajtotta a meccset, és kiharcolta ezt a szabadrugást, és ez egészen parádésan. Tökéletesen átverve Lovre Kalinicot, aki a másik sarokba várta. 1-1. És ez sokat jelent a magyar csapatnak, és nagyon-nagyon sokat jelent ezen a tavaszon, azt hiszem, Zsuzsák Balázsnak is.
megnézi, hol a kapu, hol a kapus, és lép befelé Kalinic. Nem arra gondol, hogy ez oda a bal kezéhez vágódik majd. Pedig oda ment. 1-1. És akkor most lehet cserélni. Kleinheisler helyére jön Böde Dániel. Bernd Stork pedig, aki levetkőztette Stieber Zoltánt, most visszaküldi a padra, mert ezután, a gól után úgy érzi, hogy Zsuzsákban több van még. Kleinheisler remekül játszott. Na most viszont annyi csatárunk van, mint igen, a csillag már benn. De bönn van Böde is, Szalai is, Nikolic is. Na mi lesz ebből? És négyen robogunk a kapu felé. Stieber, Nikolic indul, Böde is indul, Elek is indul. Bödéjé a labda. Böde előkészítő szerepben. Szöglet. Ez kim volt már. És Stieber mehet szögletet rugni. Jön előre Guzmics és Lang, és az a 20 000 ember, akinek egy olyan 50 perccel ezelőtt az volt a meggyőződése, hogy nem baj, akartunk, kikapunk, az most hisz a győzelemben. Mert a csapat elhitette, hogy ezt a meccset meg lehet nyerni. 82. perc. Stieber. Lang fejelhet. Nem fejelt. Mindenképpen megérdemelte a magyar csapat. Magyarország, Horvátország 1-1. Az bebizonyosodott, hogy ezt a válogatottat olyan nagyon megszórni az Európa-bajnokságon szerintem egyik ellenfél sem fogja. És az is bebizonyosodott, hogyha hisznek magukban a srácok, akkor még egy horvátokhoz hasonló, vagy a horvátoknál azért vannak még jobb csapatok is az EB-n, válogatott ellen is meg tudjuk mutatni, hogy mit tudunk. Aztán, hogy az mire elég, az más kérdés. Most erre volt elég, egy 1-1-es döntetlenre, egy jó második félidőre, és az első sem volt azért olyan visszataszító. Itt a végeredmény, Magyarország, Horvátország, Zsuzsák és Mandzukic góljaival. 1-1.